Na, akkor pelletünk az most már alakul. Még egy kicsit azért vizet teszünk hozzá, tényleg csak egy picit. Bot már mögöttem a helyén. Túlsó felétől egy kicsit visszább, olyan 3/4-re fogok én horgászni, és itt természetesen itt van mellettem Reni is. Reni pedig a meder közepét fogja ugyanezekkel a felszerelésekkel, ugyanezekkel a csalogató anyagokkal horgászni. Akkor itt van ez a kis fiúka etetőpellet, ezt így jellemzően is szoktam beletenni minden esetben a pellet mixembe. Azt van, amikor sárgát, van, amikor pirosat, van, amikor natúrt, feketét, ugye ez 5-féle színben van, mert létezik fehérben is. Hát most a sárga mellett tettem le a voksomat, az így néz ki. Ezt elkeverjük, ebből még bőségesen tudok hozzátenni, sőt, az egész zacskót én most itt hozzátettem. Ezek azért is jók ezek a szemek, mert tartalmazzák a fiúkának a szenzét attraktánsait, és ezek ott maradnak a mederfenéken, ezeket nem viszi el az áramlás, nem oldódik le, és folyamatosan az érkező hal talál valami szemet a pelletek mellett, amiből tudja megészni. Sziasztok! Németh Balázs vagyok, a Trabucco magyarországi tanácsadója. Pár éve találkoztam a fiúka termékekkel, amik az angol piacon már elég népszerűek lettek, és azok az horgászok közé tartoztam, akik ezeket kipróbálták, és a mai napig használják ezeket a termékeket. Így pár éve már Renivel közösen a Fiúka Magyarországon elnevezés alatt forgalmazzuk a fiúka termékeket a magyarországi piacon. Kijöttünk Renivel ide az Ikervári műcsatornára, ami elég közel van a házunkhoz, így volt pár óránk, és azt gondoltuk, hogy egyet horgászunk, hát fogunk valami kis halat, illetve elkészítjük a fiúka szenzét termékekről nektek a kis videót. Tartsatok velünk! David Preston által kitalált és kifejlesztett szenzét attraktánsai nagyon finom, mindössze 0,4 mikrométernyi élelmiszer részecskék. Amikor ezek az élelmiszer részecskék elérik a vizet, azonnal szétszóródnak, ízfelhőt és erőteljes íznyomot képeznek, amelyben táplálkozásra ingellik a közelben tartózkodó halakat. Titkos összetevőket tartalmaz koncentrátumban, 1000:1. Minden egyes flakon szó szerint milliárdnyi gyorsan felszabaduló élelmiszer részecskét tartalmaz. Jellemző rájuk az erőteljes íz, amely gyorsan terjed a vízben, és továbbá tartalmaz 8 vonzó stimulát és ízfokozót is. A szenzét originál attraktáns, ő volt az első, ami piacra került, majd őt követte ugyanez natur változatban. Ez piros, ugyan nem színez, egy enyhe piros nyomot hagy a vízben, és utána ugye került piacra a natur verzió. Használatukra pár tipp. Lehet a horogcsalira csöppenteni, közvetlenül, legyen az kukorica, csonti, akár élőanyag is, vagy akár pellet, bármilyen csali. Aztán pelletetetőanyag kikeveréséhez is lehet a kikeverendő vízbe belecsöppentünk, beleöntünk némi mennyiséget, és ezzel a vízzel keverjük ki az etetőanyagunkat. A másik és a legnépszerűbb használati módja ezeknek a likvideknek, az pedig nem más, mint amikor féderkosarra megtömjük, legyen az kézzel vagy töltőeszközzel, oda csöppentünk az etetőanyagra. Lehet ezt, aki duplán tölt, lehet a közepére, illetve lehet a tetejére is csöppenteni. Tehát a szenzét népszerű az angol piacon, és folyamatosan bővül a termékpaletta. Jelenleg kapható édes kivitelben 2 darab,
sárga és fekete verzióban, ezek nem festenek, illetve kapható még a festő változata, ezekkel már lehet etetőanyagot és pelletet festeni, illetve ezek már rendkívül erős festőanyagot tartalmaznak, így vízbe érkezéskor ő sárga, ő nagyon erős piros, ő pedig nagyon erős zöld felhőt képez az etetőanyagon körül. És tavalyi évtől pedig már kapható Hollywood verzióban is. Fontos, hogy a termékeket használat előtt nagyon jól fel kell rázni, hiszen leülepednek, főleg, hogyha hűvös, hideg idő van kint a kocsiban, kint áruljuk őket, ezért még hasznos lehet az, hogy bevisszük őket horgászat előtt a meleg helyre, vagy pedig egy langyos vízbe, tehát bögrébe beleállítjuk, és abban a pillanatban sokkal könnyebb és sokkal gyorsabban lesz használatra kész ezek az attraktánsok. Egy kis érdekességet is szeretnék veletek megosztani. Tavalyi évben Szegeden horgáztunk, és azt vettem észre, hogy a haltartóban lévő pontyok a kosárból kihulló kukoricát eszik. Tehát azaz a haltartóban táplálkozik a hal, ez ugye most már elég sok vízen elég gyakori jelenség. Utána próbáltam, dobtam a haltartóba pelletszemeket, kíváncsi voltam, hogy mi lesz a reakciója a halaknak a pelletszemekre. Egy kicsit felpörögtek, intenzívebben kezdték el keresni a pelletszemeket, és attól a perctől fogva már, minthogy a kukorica háttérbe szorult volna. Majd egy kicsi idő után gondoltam egy merészet, és az a attraktáns, amit én akkor használtam, és nagyon intenzíven nyomtam a kosárba, ebből csöppentettem a haltartóba, hát elég nagyon mennyiséget. Majd nem hiszitek el, nagyon agresszívak lettek a halak, elkezdtek nagyon táplálkozni, keresni a táplálékot, de mivel nem találtak táplálékot, hiszen ennek csak a vízben szétoldódó íz és illatanyagot érezték, ezért nagyon agresszívak lettek, egymást lögdösték, és próbálták keresni, hogy hol van az a táplálék, ami ő nekik felcseszte akkor ott az agyukat. Hát nem találták. Ez is azt bizonyítja, hogy nagyon gyorsan oldódik a vízben, nagyon komoly ízfelhőt hagyott, és az ott a haltartóban lévő táplálkozó pontyokra erőteljes pozitív hatást gyakorolt ez a Sensate Liquid. A felszerelésről nem esett szó még a mai napon. Ide most egy Trabucco Compass XR féderbotot hoztunk ki. Ennek nem más a dobósúlya, mint 75 g, és 360-as hozban horgászik vele. Én is, illetve a Renének is ugyanezt a botot használjuk. Ezen van jelen pillanatban egy 4005-ös Spektrum orsó, ami 22-es Trabucco metódfőzsinór található. A végén pedig 30 g-os metódkosarak vannak, amiket mindegyikünk megtalpalt, mert egy picit erősebbnek bizonyult a sodrás, mint a 30 g. A botokról annyit kell tudni, hogy ezek tavalyi új szériás Trabucco botok, minimál gyűrűkkel vannak szerelve, nagyon vékony gyűrűk, sokkal könnyebbé teszik a botot, minden kompasszbot 3 darab spitzer kerül forgalomba, és egészen a 330-tól a 390-es hosszig. A 390-es hosszban már a másik kedvenc botom, amit szintén folyóvízen szoktam használni, egy 150 g-os dobósúlyú bot, amivel tavon is nagyon szépen lehet dobni a 90-100 métert, így nagyon jól használható akár folyóvízi, akár tavi horgászatra is az a bot. Nagyon könnyű, és nagyon szépen dolgozik a felső harmad, tehát kirugozza gyönyörűen a halaknak a terhelését, és fárasztás során nagyon jól viselkedik. Hát, hogy a mai napon mivel is horgászom, ez egy Fuka Carpo 14 mm-es oldódó kemény pellet, amit Quipshop módszerrel tettem fel a hozzáillő megfelelő méretű horoghoz. A kosárba a pelletmix kerül. Ahogy mondtam, ezt jó tapadósra csináltam most. Tudom, hogy ez egy kicsit morbid, de ezt amúgy tavakon is
szoktam ezt a csalit használni, sőt ennél nagyobb csalit. Ezt elrejtem a pelletben. Ugye ez a pellet az nagyon szépen lassan fog oldódni, ugye látszik, egy kis piros szenzétet nyomtam korábban a pelletre, és az megfogta a töltőt, és a második töltésnél is még így néz ki ez a töltet. Hát akkor most nézzük meg, kis akváriumba, vettünk innen a csatorna szélére egy kis vizet, és nézzük meg, hogy ez a likvid mit csinál a vízben. Előtte, ugye mondtam, jól fel kell rázni, és amikor megvan, felráztuk, ide fogunk belecsöppenteni párat, még várjuk, még a kamera is behelyezkedik, és egy pár csepp bemegy, és látszódik, hogy nagyon szépen feloldódik a vízben, ez a víz amúgy is most, tehát innen vettük a csatornából, és innen föntről most már majd, hogyha föntről látszik, gyönyörűen lehet látni, hogy hol terjed a vízben, mekkora felületen elterjedt. És akkor most nézzük meg, ugyanebbe az akváriumba bele fogunk csöppenteni a festékes változatát a szenzétnek. Ezt is jól felrázzuk, bár ezt már az előbb ugye próbáltam használni, és ebből is akkor pár cseppet bele cseppentünk a vízbe. Itt is látszik, hogy sokkal jobban látszik az, hogy mennyire terjed, mennyire oldódik, megy ki, és pedig ez a víz egy kicsit hideg, és innen felül is látszódik az, hogy mennyire húzódott, és a víz teljes oszlopában dolgozik a folyékony attraktorunk.